Sziasztok, Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Láthatjátok, hogy megépült a Slaughter Spine. Ezt a csodálatos gépezetet fogjuk most kicsit megnézni közelebbről. Tartsatok velem! Úgy döntöttem, hogy ennek a videónak az elején már nem mutatok meg további fázist az összerakásból, hiszen már olyan sok minden nem volt hátra, valamint a készmodell izgalmasabb is. Ami egyébként 78 centi hosszú, 30 centi magas, szélessége is majdnem eléri a 20 centit, brutálisan néz ki, nekem talán ez volt az eddigi legélvezetesebb építésem. Nagyon tetszik a színösszeállítása, és hogyha megnézem mellé a Horizon Forbidden West játékból az eredeti verziót, ami alapján épült, akkor azt kell mondjam, hogy a tervező tökéletes munkát végzett. Na de ahogy szoktuk, nézzük meg a különböző testrészeit közelebbről. Kezdjük a gépezet fejénél, ami egyébként a legérzékenyebb része is, ugyanis sok olyan rész van rajta, például itt a tetején, amik szeretnek lepattanni, valamint itt az alján is. Ez volt talán a legmacerásabb rápattintani a nyakrészre. Nagyon jól néz ki, mindkét oldalon van három érzékelő. Az állkapcsa az kettéosztott, tehát nem egybe van, és egyébként ez a két rész, ez mozgatható is szépen, felle csukható, tehát akár teljesen be is lehet csukni a száját. Jó kis komplex szerkezet lett egyébként szerintem. Szemből egyébként így mutat körülbelül, így nagyjából mindkét oldal látszódik. A modell nyakrészét szinte teljes hosszában páncélzat borítja. A testének nagy részén ez a fehéres páncélzat fut végig. Rengeteg apró kiegészítő van az oldalán, láthatjátok, különféle színű elemeket kellett használni. Az feltűnhet esetleg nektek majd, hogy egy-egy fehér elemen vannak fekete csikarások. Az alkatrészek minősége az szinte tökéletes volt, egyedül ennyibe tudok belekötni, hogy a fehér elemek picit össze voltak csikargatva. Nem mind, csak néhány darab. Egyébként szerintem tök jó ez a páncélzat, részben ilyen pikkelyszerű hatást is kelt. Ugye itt van az a felső taré rész, maga az egész gépezet a Spinosaurus Dinosaurus alapján készült, ugye a Project Zero Dawn programban a Hephaistos A-rendszer felelt azért a játékban, hogy olyan gépezeteket teremtsen, akik segítenek majd a Föld terraformálásában, gyűjtögetésben, építésben. Ugye ez a rendszer meghibásodott, és ellenséges gépezeteket is kezdett gyártani. Ugye ezek a gépek, ezek mind ilyen prehisztorikus, valamint most is élő lények alapján készültek el. És tele voltak pakolva különféle fegyverekkel, főleg ugye azok, amelyek gyilkolásra lettek tervezve. Ha jól tudom, a Slaughter Spine-nak is itt felül rakétavetők helyezkednek el, ezeken a tüskeszerű részeken is különféle fegyverek vannak oldalt, ugyanis a Slaughter Spine-unk egész sok elemmel föl volt fegyverkezve, tele volt plazmafegyverrel, különféle mérgező támadásokkal, ugye tudott rohamozni, valamint sok és tűzsebzést is tud okozni. Minden része veszélyes, feje, farka, háta, lába, igazából jobb elkerülni. Szerintem ez a rész is tök jól néz ki, egyébként mindegyiket lehet egyesével állítani is a tüskék közül, de szerintem nem érdemes, ez így mutat jól. Itt van a keze a karmokkal, két izület is található benne, ahol lehet különféle irányba fordigatni, valamint ugye az a rész, ahol a testhez csatlakozik, az is egy icipicit mozgatható, bár elég szűk a mozgástere, vagy ide akad be, vagy a lábába akad be. Ezek a zöld részek szimbolizálják, ha jól tudom, azokat a tárolókat, amik a mérget tartalmazzák. A lábai szintén nagyon komplex szerkezetek, csak az egy-egy láb 200-200 lépésen keresztül épült meg. Ugye ez a része itt picit mozgatható, felhajtható, visszahajtható, és itt láthatjátok például ezeket a bizonyos kis csikarásokat. Hát egy-két helyen belerondít a képbe. Itt is rengeteg fajta elemet kellett felhasználni, nagyon sok borítás van rajta, és egyébként ide kellett teljesen egyedi elemeket is használni, például ezek a karmok, ezek egy jóval puhább műanyagból épülnek fel. Egyébként, ha már itt lenéztünk, az állvány az stabil, összvisz furamód egy ilyen emelvény tartja az egész Slaughter Spine, mégis stabilnak mondanám. Az építés durván 60-70%-áig alá kellett egyébként támasztanom
itt a farok résznél, mert akkor még elhúzta hátra, de végül tökéletes egyensúlyba került. Megmutatom már egy kicsit így oldalsó-hátsó nézetből is, ugye itt van a combrésznek a teteje, itt kellett egyetlen egy kis pinnel rácsatlakoztatni a testre, itt is vannak sárgás-fehéres elemrészek, valamint itt egy kiálló nyúlvány, ide erre a fekete részre kellett ezeket a hatalmas lándzsaszerű elemeket felrakni, mindjárt megmutatom a végüket is, és akkor itt kezdődik maga a farok. Ha a háttérben esetleg néha hallatok kutyaugatást, hát a szomszédnak a kutyája meg van szinte veszve, úgyhogy sorry, nem akarja befogni. Itt vannak a már említett narancssárga hegyű lándzsaszerű részek. Egyedül ezzel volt annyi probléma, hogy ezek a műanyag hosszú részek, amiket ugye bele kellett pattintani a csatlakozókba, valamint itt a végén, ezek egyáltalán nem illeszkedtek szorosan, hanem kicsúsztak egymásból, úgyhogy itt is, meg itt is mindegyiknél bevetettem egy kis pillanatragasztót is, hogy megtartsa. Ha még vettünk egy pillantást a farkára is, szintén szinte teljes hosszában, páncélozott, alul, felül, középen, mindenhol, szinte minden ízrész különféleképpen épült fel, úgyhogy nem volt unalmas, és amiatt, hogy különféle ízekre van osztva, mindegyiket lehet variálni, mozgatni, jobbra-balra, szinte bármilyen szögbe lehet állítani a farkát. És a faroknak a végén pedig kaptunk egy ilyen sokkal masszívabb, hosszabb tüskés részt, ezen tisztán látni, hogy fegyverként funkcionál az egész. Szerintem ez is nagyon jól mutat, jó kis szerkezet lett. Megmutatom még így egyszer, tehát láthatjátok a tenyeremhez viszonyítva, hogy mekkora, tényleg brutális, és szerintem egy az egyben hasonlít a videójátékos verziójára. Írjátok már meg kommentben, hogy nektek tetszik-e, ti játszottatok-e vele, meggyűlt-e vele esetleg a bajotok. Ha jól tudom, ez a Forbidden Westben az egyik legkeményebb ellenfél egyébként. Remélem, hogy tetszett a bemutató, remélem, hogy tetszett ez a fantasztikus modell. Ha igen, akkor iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot a videóra, a leírásban megtaláljátok a linket a készlethez. A Yomko oldalán egyelőre, ha jól tudom, csak regisztrációval nézhetők meg a készletek, de talán ezen változtatni fognak. Van ugye egy discount kódom is, iszonyat kedvező áron van, 37 000 forint körül van most szállításra Magyarországra. 3300 darabos készlet, ekkora méretű, ilyen gyönyörű, simán megéri. Ne is gondolkozzatok rajta, főleg ha szeretnétek a játékot. Én köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan érkezem a következő bemutatóval. Vigyázzatok magatokra, sziasztok!